Magam is nagyon érdeklődtem a magyar nép földje, főleg történelme iránt, mely telve van hősi, bátor, nagylelkű cselekedetekkel és izgalmas eseményekkel. Ez a nép a hatalmas német szomszédság ellenére is megőrizte nyelvét, kultúráját és faji függetlenségét, és ami a legfontosabb, történelmi hivatást töltött és tölt be Közép-Európában. A részlet Jules Verne Storitz Vilmos titka című regényéből való. A Sándor Mátyás a négy magyar régióban történő, magyar szereplőkkel teletöltött regényének az egyike. Én úgy gondolom, hogy ez egy gesztus jellegű dolog visszafele, ugye, hogy most Jules Verne Erdélynek szánt regényét musical formában be fogjuk mutatni. A történet ugyan az történelmi alapú, de a zene az újszerű. Tehát, hogy ha van ilyen, hogy újra föllendíteni az életét egy talán kicsit porosnak nevezhető regénynek, akkor ez egy tökéletes pillanat. Tudnélik, a zenéje az egy szimfonikus zenekarra meghangszerelt, popslágerekkel teletűzdelt mű. A Szemnyei mű az mindenféleképpen egy új keletű musical. Olyan elementumokat hoz benne, mint a rhythm and blues, jazz elementumok, rock elementumok vannak, és mindezt hatalmas szimfonikus zenekarra meghangszerelve. Szemenyeinek összejön az igazi musicalnek a megírása, ami arról szól, hogy nem csak zeneszámok és szöveggel összekötött részletek vannak benne, hanem szinte teljes egészében filmszerűvé tette a történetet, és végigmegy rajta a zene. És ez nagyon jót tesz neki, tudnélik, egy pillanatot sem engedi a nézőt elengedni a darab energiájából. Ez egy különös élmény, amikor az ember egy új művet a zeneszerzővel szinte első alkalommal fedez föl. Szerettem volna ezt például a nagy operaszerzőkkel is megélni, de hát lehet a következő életünknek lesz az egyik élménye. Remélem, hogy a kolozsvári közönség élvezni fogja ezt az új művet, új musicalt. Remélem, hogy Erdély közönsége motiválva lesz azáltal, hogy Erdély Monte Cristo grófnak a sztoriát musical variánsba előadjuk, és remélem, hogy hatalmas létszámba el fognak jönni, és velünk tartanak ennek a musicalnek a létrejöttébe. Várunk mindenkit nagy szeretettel!